Már a szombat délelőtti órákban megtelt a magyar kanizsai strandúszókkal, futókkal és szurkolókkal. Az első rajtok 10 órakor kezdődtek, és a versenyzők 200, 570, 3000 és 7500 méteres távokon indulhattak. A szabadkai Lea Lucia Simitnek 570 méteren sikerült elsőként beérnie a célba. Szerintem nagyon jól sikerült, mivel hogy soha nem úsztam még a Tiszán, szerintem nagyon jól lett. Hogyan érezted magad úszás közben, és ugye egyáltalán itt a Tiszaparton? Hát úgy, mikor elindultam, egy kicsit nehezebben, de ahogy jöttem a célhoz, láttam, hogy minél közelebb vagyok, és akkor jobb volt már. Begyorsítottam, és akkor már jobban éreztem magam. Délután pedig a futási volt a főszerep, elsőként a 900, az 1400, a 2600, valamint a 3500 méteres távokon rajtoltak el a fiatalabbak. Majd később a felnőttek mezőnye következett. A futók 4, 3, 10 és 21,1 kilométerre nevezhettek be. A 21,1 kilométeres távon elsőként a sabáci Milivoje Jovovic ért a célba 1 óra 23 perc alatt. Idén is indulhattak a vállalkozó szelleműek az akvatlonon. 13 és 28,6 kilométeres távon a magyar kanizsai Bognár Csilla délelőtt a 3000 méteres úszótávot, délután pedig a 10 kilométeres futótávot teljesítette. Nagyon örülök neki, hogy hazai közönség előtt versenyezhetek, illetve hogy minden kanizsai ismer, minden kanizsai nekem szurkol. Tényleg nagyon felemelő érzés, illetve nagyon sok energiát is adott nekem. A szervezők nagy erőkkel vetették bele magukat az idei fesztivál szervezésébe egy év kihagyás után. Rekord közeli résztvevővel számolhattak az idén. Részvevők érkeznek Magyarországról is, nagyon sok új résztvevőnk van, akik jelentkeztek, tehát az ország területi Belgráddal bezárólag főleg, tehát ebben a északra 200 délre 200 kilométeres körzetből van a legtöbb versenyzőnk. Az igazi fesztivál hangulat sem maradt el, hiszen DJ Maxi lemezlovas és a Moonlight Quartet szórakoztatta a résztvevőket és a szurkolókat egyaránt.